nyelve és hangja ismerősként cseng Európában és a tengeren túl, Budapesten, Moszkvában, New Yorkban. Híréhez, nevéhez nagyon sok opera szerep fűződik. S hogy kicsoda Ágai Karola, arra talán szerepnevekkel lehetne leginkább válaszolni. Gara Mária, Lammermoor Lucia, vagy a Hoffmann meséiből Olimpia, Giulietta és Antónia. Igen, mindhárom ő, mert mindhárom szerepet énekelte már egy előadásban. De jól ismerjük őt, mint Szerbinettát, Rozinát, Konstancát vagy Violettát is. Ágai Karola igyekszik mindig valami újat, vagy inkább valami jobbat adni. Ars poétikája, az igazság keresése a zenében, az életre keltésre váró szerepekben. Őszintén énekelni, játszani. De szóljon a sokoldalú művés csengő koloratúrája, meséljen Luciáról, Zerbinettáról, Rozináról, vagyis önmagáról. Vagyis Ágai Karola. Csupán azért fordított a sorrend lemezen borítólapján, mert eredeti nyelven éneklem kedvenc koloratúr áriáimat, hiszen ez ma már világszerte követelmény. Mi az, hogy koloratúra? Valamikor virtuóz, öncélú játék volt a hangokkal. Kezdetben én is így gondoltam, de amikor egy alkalommal, egy ifjúsági előadáson talán életemben először koloratúráriát énekeltem, a fiatalok elmosolyodtak, mert csak játéknak, díszítő elemnek hallották ezeket a hangokat. Megvallom, nem nagyon örültem akkor ennek a derűnek, és eltöprengtem azon, hogyha a koloratúra, mint díszítő elem, csak technikai bravúr, akkor ez valóban öncélú. Pedig a zeneszerzők műveikben ezekkel a hangokkal is mélységes emberi érzéseket fejeznek ki. És hogy miért éppen Hoffmann meséi Olimpiája a bevezető? Hát mert egy bábúnak ilyenek az érzelmei. De ékirálynőjének gonoszságát, Lucia tragédiáját, vagy Rozina pajkosságát is ugyanezek a hangok fejezik ki, persze más megfogalmazásban.